Bali a gyökér. Bemutatom Bali 2. Sikerült neki a dolog. Ne legyél! Figyeld, ott meg vannak. De ne legyél! Nem veszek ki buzi! Fúrva szárat! De miért? Azt adni napi! Micsoda te hülye! Itt emeljük fel ezt. Hogyan te fasz, itt másztál, te? Nem osztál. Nem tudsz már. Itt főgész, látsz a tetőre, itt le, és itt bent. Megyünk a rendőrségre? De segíts! Jaj! Az enyém volt a telefon még mielőtt. Bali, hallod, hívnak? Megcsögetjük már a telefont, amikor átmentünk. Hallod? Valaki kér. Rendőrök! Hol van? Hol? Kérlek, csörgesd meg! Nulla foszi. 06. Ki van kapcsolva? Kuszti kurva élet. Ott van a... Van baj. Nem. Kapod? Ne. Olyan pöccös van. Bali a hátra, ott van a... Passzodás. Mutasd meg! Mindjárt. De levettett a buszit. Dehogy ne. Jó, én megyek vissza már érted. Bali a hátra. Jó, hát már be is vissza, nem érdekel. Bement a telefon. Vigyel innen ezt a dögöt, te! Mit keresett meg az a gyerek? Ki? Előtt még mindennek az elején Hogy a itt nem látszik, mint ott van Jákkal. Mi? Ki van a főnök? Le van videózva? Mi bajod van? Mi van? Hát kellett nem lehet fogni, vagy most mi? Mi? Mit keres az ott benne az a gyerek? Hol van Ott benne? van, ott a szomszédban, le van videózva. Rajta van a telefonon, ugye? Mit keresett te ott benne? Hiszen már szórakozást? Mi? Tedd le azt a üzlet, mert már mindjárt eldobom, tudod, aztán nem kell itt üzenni.